Welcome, my friend. Don't worry, the glass walls are thick enough to withstand meteor showers. Ne aggódj, elég vastagok az üvegfalak, bírják a méteor záporokat is. Nos, az előző részben ígértem egy alternatív kijutási lehetőséget, ha nem az ajtón szeretnék kijönni, ami nem létre. Hát akkor megfordulok. Akkor üljünk egy helikopterbe, azt menjünk ki azzal. Ezzel beszállok. Space nyomat alatt felemelkedek. Fordulok. Dupla V-vel egy kis sebesség. Kicsit vissza felemelkedem. Körbe tudok nézni. Milyen szépen törődnek a rotorok, hogy távolodnak az erőtől. Az aluk még mindig ott van. Közeledek a másik szállópályára. Kis sebesség. Akár 30-ig. De meg is kell állni. Itt már elkezdtem a lassítást. Az irány kb. Jó. Eljönni, hogy jobban lássam, mi van. Ha megyek lefelé, akkor rögtön nullába teszi a sebességemet. Még előrébb kell menni. Húzol kiszállok. Nézzük, hogy ez hogy is működik. Van ez a szerkezetünk. Ez itt található a Max Collection-be. Boeing néven. Van egy viselkedése. Beállítjuk a fizikát. Mindig aktív, vagy igen, vagy nem. Poligon legyen, és mozgatható. A viselkedése az a aircraft. Itt be lehet állítani, hogy mivel használjuk, én eddig csak helikopterrel használtam. A 100 az elég kevés. Alapból 100-at állít be távolságnak, de sokszor kell körbe rohangászni, mire érzékeli. A szöveg hogy berepülj, az irányítás,
Itt variálni kell a pozíciókon. Nekem ezek a pozíciók jöttek be. Ezen változtattam, mert ez alapérték mínusz 15 volt, ha jól emlékszem, meg az Y-on változtattam, mert az talán 30 volt, nem tudom. Maximum sebességeket lehet állítani. És a hangokat. A hangok is megtalálhatóak. Ez a felszállás, amikor menet közben van, ez pedig a leszállás, ez pedig a robbanás, hogyha valami baj történne. Ez ennyi.